Hát ez az, hát nem ezért jár ide az ember, hogy itt ezt a cirkuszt nézze, hanem valaki tanulni jön ide. De miért? Jó, nem én, de valaki biztos. Leszállt rólam, végre kaptam levegőt. De miért? 120 kilós volt. Nem káros az, ha az ember sok pornófilmet néz? De miért? Most kötözködsz? Személyeskedsz? Nem is nézek olyan sokat. És ez különben is magánügy. Fáj a fejem. De miért? Adok ki! János csettadtad, amikor kicsi volt. Au! Szarházi. Az igazán jó csajok sosem verekszenek, hiszen egyetlen pillantásuk is felér egy atomcsapással. De miért? Ez nagyon durva volt. Nagyon üveg volt. De miért? Még egy szál alsógatyába is képes lennék felmászni Himalájára. De miért? Fér, még a saját anyját is eladna, hogy a bőrét mentse. De miért?